Sziasztok! Radnóci Gergő vagyok, termékfejlesztésben dolgozom a Ustream-nél Product Managerként. Hogy ez mit is jelent? Igazából egy kapocs vagyok a sok különböző csapat közül. Nálam csapódnak le az információk a sales és a marketing csapatunktól, és én dolgozom a UX, design és fejlesztő csapatokkal is. A termékeknek a prioritásait, az irányát, stratégiáját határozom meg, és én felelek azért, hogy rendesen legyenek eladásaink, felhasználóink, és összeálljon a teljes kép abban, hogy mit is nyújtunk a felhasználóknak. Hogyan lesz a te terméked a legvonzóbb a vásárlók számára? Ez azért nagyon fontos kérdés, mert hogyha izgalmas területen tevékenykedsz, akkor minden bizonnyal sok kiváló versenytársad van. Velük pedig csak úgy veheted fel a versenyt, hogyha a vásárlók a te termékedért rajonganak leginkább. Tekintsük most azt az esetet, amikor már létezik egy terméked, de szeretnéd növelni a felhasználói bázisát. Nagyon sok cég beleesik abba a hibába, hogy a funkciókat, feature-öket egymásra halmozza és pörgeti ki folyamatosan. Az idejét arra nem szánja rá, hogy a meglévő dolgokra rátekintsen, és megnézze, hogy azokat hogyan lehetne még használhatóbbá, még vonzóbbá tenni a felhasználók számára. Vegyünk egy példát. Van egy terméked, ami az ingyenes felhasználók közül 5%-ot tud fizetős felhasználóvá konvertálni. Hogyha egy új feature-t készítesz, akkor az nulláról kell kezdened az egész építkezést. Ellenben, hogyha a már 5% konverziós rátájú termékedet kicsit fejleszted, és felnöveled 10%-ra ezt az arányt, hirtelen megdupláztad a bevételeidet. Egy időben a Ustream mobil alkalmazásain dolgoztam, és ekkoriban a cégnek a stratégiai célja az volt, hogy minél több nézése legyen, hiszen a média fókusz és a reklámbevételek adták az üzleti modell alapját. Ebben a helyzetben kerestük a sales, marketing és az akkori editorial csapattal arra a választ, hogy a mobil alkalmazások hogyan tudnák ezt az üzleti modellt leghatékonyabban segíteni. A kor és az eszközök adottságai miatt történetesen, hogy a sávszélesség, illetve a kamerák felbontása akkoriban még jóval alacsonyabb volt a mainál, arra jutottunk, hogy az izgalmas tartalmak bevonzását azzal segíthetjük leginkább mobilon, hogy a Citizen Journalismnek nevezett civil újságírást vagy civil tudósítást tesszük könnyen elérhetővé bárki számára. Vegyük azt a két nézésre szánt alkalmazást, ami már népszerű volt az alkalmazásboltokban. Mivel ezek széles körben elérhető és használt alkalmazások voltak, arra úgy döntöttem, hogy építsük bele ezekbe egyetlen kattintással vagy egyetlen érintéssel elérhető módon az élő közvetítéseket. Ez azt eredményezte, hogy bárki, aki valaha valamilyen adás nézésére letöltötte a Ustream alkalmazását, egy csapásra ő is közvetítővé válhatott. Ennek meg is lett az eredménye. Olyan nagyszabású események közvetítését vonzottuk be magunkhoz, mint amilyen a Japánban a 2011-es szökőár volt, az arab tavasznak az eseményei, Ukrajna, Oroszország, vagy akár vehetjük azt a példát is, amikor egy fiatalember 21 órán keresztül közvetített egy tüntetést New York belvárosában, majd a Time Magazine évembere számában ezért kiemelték és népszerűvé vált. A dolog igazi kulcsa abban rejlik, hogy a felhasználóink számára megoldást jelent a termékünk. Hogyha hozzáigazítjuk a szükségleteikhez azt, amit kínálunk, hogyha sikerül kijelölnünk azt a célcsoportot, akit igazán meg akarunk szólítani, igazán meg akarjuk oldani a problémáit, ezt ők érzékelni fogják, és át fognak pártolni akár a konkurensektől a mi termékünk használatára. Ez nem jelenti azt, hogy mindig a legnagyobbakkal kell versenyezni. Ki lehet térni az útjukból? Sok felhasználónak nem pont arra van igénye, amire a nagy szolgáltatások adnak választ. Versenyezhetnénk a YouTube-bal felvett videók terén, de ez nem lenne bölcs dolog, és amúgy is nem ez a fő profilunk. Amikor kiválasztjuk azt, hogy a szolgáltatásaink melyik részét fejlesztjük, ott a célcsoportunk igényeit vesszük figyelembe, akiket úgy szólítunk meg, hogy az számunkra üzletileg egy elérhető és kiszolgálható célcsoport legyen.
Az igazán kiemelkedő termékek építése időt vesz igénybe. Azt tapasztalom, hogy a naptáramban gyakran a sürgős feladatok kiszorítják az igazán fontosaknak szánt időt, így külön órákat foglalok be majdnem minden nap, amikor nem sürgős dolgokkal foglalkozom. Amit még feltétlenül ajánlok, hogy a termékfejlesztésben dolgozó kollégákat feltétlenül küld el, személyesen vegyenek részt a felhasználói tesztekben. Az adatokból látszik az, hogy az emberek hogyan használják a terméket, de igazából csak személyesen lehet átérezni azt, hogy a felhasználók hogyan éreznek, és igazából hogyan hozzák meg a döntéseiket. A témában ajánlom Steve Krugnak a Don't Make Me Think című könyvét, amelyben olvasmányos módon fejti ki azt, hogy akár a leghétköznapibb tárgyaknak is hogyan lehet olyan tervezést, olyan dizájnt adni, ami szerethetővé és vonzóvá teszi őket.